A bölcsesség jelei. Remélem törpöltő nem megy rá az egész napon, mert ma még nagyon sok dolgom van. Türelem, Törpapa, türelem. 1 perc és kész vagyok. 9 centi. Mindig a centi. 7,5. 8 centi. Tudod, Törpapa, változik a divat, és akkor... Szó sem lehet róla. Nem értem, ügyifogyi. Ugyanazt olvasom, amit Törpapa. Ugyanolyan bölcs gondolataim vannak, mint Törpapának. Ugyanolyan okos is vagyok, mint ő. Látod, ügyifogyi? Ugyanolyan ügyes is vagyok. Sőt, fiatalabb vagyok, mint Törpapa. Ezért megkérdezlek, ügyifogyi, mit csinálok rosszul? Hűha, okoska, hát bizony nem tudom. Hát persze, hogy nem tudod. Ha én nem tudom, te honnan tudhatnád? De egy valamit én is tudok. Törpapára mindig mindenki odafigyel. Rám meg soha senki. Én ezt nem értem, Sziámiau, egyszerűen nem értem. Okosabbnak néz ki nálam a nagy Merlin. Nem vagyok olyan művelt, mint az öreg Tarkobán. És biztos, hogy vagyok olyan ronda, mint Gorcső. Az biztos. És mégsem hallgat rám soha senki. Van bennünk valami különleges. Valami, amitől mind híressé váltak. De mi lehet az? Hűha, okoska. Ne zavar, ügyifogyi, gondolkodom. De okoska. Kérlek, ügyifogyi. Hát jól van, okoska, csak gondoltam érdekel, hogy darázsül a szemüvegeden. A szemüveg? Hát persze, hiszen nyilvánvaló. Segítség! Az egyetlen különbség köztem és Törpapa között az, hogy én szemüveges vagyok. Segítség! Segítség! Hát persze, Sziámiau, hisz ez nyilvánvaló, mind a hármójuknak hosszú szakálla van. Szőrös majomok. Növesztek én is szakállat. Hú, micsoda szakáll lesz az! Tömött, hosszú, fenséges. Azok ott hármal mind lemaradnak mögöttem. Az én szakállam dúsabb lesz, mint Merliné, hosszabb, mint Tarkobaké, és erősebb, mint Gorcsőé. Igen, Sziámiau, látom már a jövőt. Én leszek a világ legbölcsebb varázslója. Remélem, hajbajnok nem fog sokáig tartani, mert ma még nagyon sok dolgom van. Csak pár percig. Mit szólnál hozzá, Törpapa, ha a legújabb divat szerint vágnám le a szakálladat? Nagyon megfiatalítanak. Köszönöm, nem. Hűha, okoska, azt hiszem, föl kéne tenned a szemüvegedet. Tényleg, hidd el, hogy jobb volna. Ó, ügyifogyi, lelki szemeinkkel bölcsebben és tisztában láthatunk mindent. Hidd el ezt nekem, mindent. És mi lesz a címe? A címe Szép hölgy ablakkeretben. Milyen találó. Ó, Terpilla, hát itt vagy. Szebb vagy, mint valaha. A mesterművem törpre tetted. Olyan dühös vagyok, hogy vöröset látok, okoska. Vöröset? Hát persze, miért nem láttam meg előbb ezt az igazságot? Törpapa azért bölcsebb, mert vörös ruhát hord. Hé, ügyifogyi, hol a szemüvegem? Jól van, varrok neked egy vörös ruhát, de nem szívesen. Nem választanál inkább egy más szint, okoska? Vöröset? Enyhén szólva, ez egy merész ötlet. Nem érdekel a véleménye, Törpöltő, a vevőnek mindig igaza van. Hé, mi történt? Én is azt kérdeztem. Törpapa akar bejelenteni valamit? Nem, én, okoska Törp, szeretnék pár szót szólni a bölcsességről. Kedves törptársaim, úgy állok előttetek, hogy már külsőmből is árad a bölcsesség, és nyugodtan elhihetitek nekem. Csak a szakál lehet. És akkor a kis maci megkérdezte a mamáját, ki ette meg a szamócámat. Gyere be! Miben segíthetek? Azt szeretném kérdezni, Törpapa. Igen, okoska? Hogy mióta hord a szakál, Törpapa? Ó, nagyon régóta. És mindig fehér volt? Hát nem mindig. Egyszer nekem is lesz szakállam. Bizony meg lehet. Igen, és mikor?
Ó, hát úgy körülbelül 300 év múlva. Ó, micsoda csalódás. Ilyen iszonyú sokkal kell még várnom. Légy türelmes, okoska. A türelem a bölcsesség alapköve. Semmi. 300 évig várjak, hogy kinőjön végre a szakállam. Megmondom, Siamjeu, elfogyott a türelmem. Kell, hogy legyen más megoldás is. Mit akarsz már megint, okoska? Csak nem beszédet mondani. Okoska be akar jelenteni valamit. De gyorsan, ha lehet, okoska. Türelem, törptársaim, türelem! Nem tisztelitek a bölcsesség eme csalhatatlan jelét. Gyere be! Igen, okoska? Nem várhatok 300 évig egy nyavajás szakára. Pedig nincs más megoldás. Mit gondolsz, törpapa? Valami hajszesz nem segítene? Nem, okoska, én nem ismerek olyan hajszeszt, ami hajat növesztene. Hajcsat, hajháló, hajolaj, hajszárító. Aha! Hajszesz! Megvan! 2 csipe csárkánysót, egy rohadt barack magjá, és végül micsoda illat! Döglött görény farokolás! Ez rémes. És most, kedves barátaim, szemtanúi lehetnek, hogyan dolgozik egy igazi varázsló. Varázsszesz, tedd, amit mondok, úgy lehetek én csak boldog, ha mától szakállat hordok. Na, már nő. De túl gyorsan! Hé, hát elég, állj meg! Elég volt! Megfulladok! Jaj, ki ez? Na végre meg, hát végre nem dől tovább. Szia, Miau! Hol vagy? Hol van az olló? Hol az olló? Van, törpikus. Sose láttam még ilyet. Toulouse-Lautrec, mi ez? Nem tudom, törpingáló, de hókuszpók szaga van. Mit csináljunk, törpapa? Keressük meg a forrását. Jó, de merre induljunk, törpapa? A hajszálak irányából következtetve arra felé kell mennünk. Tehát, kedves törpilla, mi erre megyünk. Ho, törpapa, hogy te milyen bölcs vagy. Az ollót? Az ollót, te ostoba macska! Az már végre ide azt az ollót, te buta szőrgombolya! Hagyd abba, te macska, hagyd abba! Hűha, törpapa, milyen kár, hogy okoska valami titkos terven dolgozik, és nem tud velünk jönni. Igen? Messze vagyunk még, törpapa? Nem, már nem vagyunk messze. Messze vagyunk még, törpapa? Már nem. Messze vagyunk még, törpapa? Most már igen. Segítség! Segítsen ma valaki! Ó, szegény, milyen meggyötört a hangja. Én úgy sajnálom. Ezzel egyedül maradt zöldörtörp. Én bizony nem sajnálom. Segítség, kérem! Segítsen valaki, bárki! Segítsen pincérát már kell valaki, bejutnunk. segítség! Kedves egér úr, köszönjük, hogy magadra vállalod a feladatot. Mi volt ez? Ki van itt? Akárki is vagy, kérlek, segíts, kérlek! De szép hosszú szakállat növesztettél, hókuszpók. Ó, törpapa, kérlek, szabadíts meg a szakállamtól. Ott van az olló az asztalon. Nem tudom, miért kellene segítenünk egy ilyen gonosz varázslón. Ó, törpilla, hát nem esik meg a szíved ezen a szegény, nyomorult teremtésen. Nem. Szegény ördög, szerintem le kéne vágnunk a szakállát, törpapa. Igen, kérlek, törpapa, vágd le! Kérlek, hogy vágd le! Az sem segítene. Ez varázsszakál. Ahogy levágnám, azonnal visszanőne. Tehát itt kell meghalnom. De hát azt nem hagyhatjuk, törpapa. Csak egy módon tudlak kiszabadítani, hókuszpók. Megteszek bármit. Nincs itthon véletlenül Csili bogyó? Csili bogyó? Csili-bogyó. Jó tett helyében, jót vár, törpapa. Készen vagy, hókuszpók? Igen, csak gyorsan! Mondd utánam!
Csili bogyó, kérlek, hogy most légy velem jó. Csilli bogyó, kérlek, hogy most légy velem jó. Csili bogyó, tűnjön el a szőröm, mint hó. Csilli bogyó, tűnjön el a szőröm, mint hó. Ideje mennünk, törpikéim. Inkább fussatok, Törpapa, mert most én is megyek. Mondtam, hogy nem kellett volna kiszabadítanunk. Most nem lógtok meg! Szaladjatok, törpikéim, szaladjatok! Ezt nem értem. Ugorjatok, törpikéim! Mi ez? Még egy szakál? Ójjaj! Okoska, törp, jól vagy? Okoska, hozzád beszélek, hallasz engem? Igen, Törpapa. Csak egy kis hajszeszt kocsvasztottam. Ezt gondoltam. Te mindent tudsz, Törpapa, és én hallgattam rád. Jaj, nem. A magam kárán kellett rájönnöm, hogy nem a szakál teszi a bölcset. Ó, Törpapa, te olyan bölcs vagy. Ó, Törpapa, segítség! Hami, hozz egy csili bogyót.